Hát akkor mi lesz? Lehet, hogy izé? Rugaz. Megindul a szák. Itt mélán jön. Ott van, már látom. Szép az. Szép az. Most megijed. Hogy viszi a féket? Próbálok meríteni, várjál Zoli. Nem esek bele. Jó erőben van. Ez jó. Szép lesz ez. Ott. Hogy megindult, bazd? Júj. Azaz. Próbáld fúzni felé. Nem tudom elérni. Jó, nehéz, bazd meg. Jó. Akkor. Szép darab is. Azt a minden. Hű. De milyen szépen akadt, látod? Na várja, ebben van egy másik is. Akkor ez volt, amelyik látod, itt szakadt el, igen. Tényleg, ezt fogtad meg az előbb. Aha. Mutasd, vedd el a kezed. Ott a két horog benne. Beszarás. Ugyanez volt még egyszer, mi? Aha. Itt dorbéz volt. De ez is méretes. Aha, ez bőven. Ott még dobtam, ha? Tettem, azt is feldobtam. Minden. Hová dobtam? Kizettem a másik horgot, tudod, Ruti? Hát azt most nem találom. Igen. Mutasd meg, Zoli. Aha. Alá nyúlunk. Erre nem fér bele. Így. De nyerőszé. Mondja magáit. Milyen hangot adott? Nézd.